időt. Én Kulin doktor úrtól hallottam tavaly májusban először az ASEA-ról, és azért mentem el arra az előadásra, amire meghívott többünket, terapeutákat, mert idáig, amikor őt hallottam beszélni egészségügyről, az egészségügyben való új és új lehetőségekről, akkor mindig jól döntöttem, hogy elmentem és meghallgattam őt. És most is így tettem tavaly májusban, és elmentem és meghallgattam őt. Mielőtt rátérnék az előadásra, csak röviden hadd mondjak két szót magamról. Én segíteni nekünk, miben tudja megváltoztatni a fizikai állapotunkat, és miben tudja esetleg a lelki állapotunkat is megváltoztatni. Mielőtt konkrétan az ASEA-ról beszélnék, és a redoxjelző molekulákról, előtte hadd mondjak egy pár szót arról, hogy manapság tulajdonképpen nagyon megnövekedett az igény arra, hogy az emberek szeretnének. Nézzük csak meg, hogy a vitalitásnak milyen részei vannak. A vitalitás több dologból áll össze. Részben fizikai, részben szellemi, akár szexuális értelemben vett vitalitásról is beszélhetünk, és mentális vitalitásról is. Mindenhez tulajdonképpen a szervezetünknek és a sejtjeinknek egyensúlyra és energiára van szüksége. A vitalitás az tulajdonképpen egy olyan életerőt jelent, egy olyan életerőt, ami mozgat minket, ami áthat minket, ami lehetővé teszi azt, hogy megéljük a legnemesebb céljainkat, hogy megvalósítsuk életünkben azt, amit szeretnénk, hogy kiteljesedjünk, hogy kreatívak lehessünk. Ahhoz, hogy ezt megtehessük, ahhoz sok-sok energiára van szükségünk. A probléma az, amit sokan tapasztalnak és tapasztalunk, hogy ahogy megy előre a kor, ahogy eljár felettünk az idő, a vitalitásunk az sajnos hanyatlik. A jó az lenne, hogyha nem ilyen meredek görbe szerint hanyatlana ez a vitalitás, hanem ez tulajdonképpen ez a vitalitás szépen lassan csökkenne csak, ahogy öregszünk. Sok mindentől függ, hogy miért és milyen ütemben csökken a vitalitásunk, ez függ az életmódunktól, függ a munkahelyi stressztől, függ nagyon sok mindentől, de a legfontosabb nekünk az, és azért is vagyunk itt ma ilyen sokan, hogy megtudjuk, hogy mi az, amit esetleg tehetünk azért, hogy ez ne ilyen gyorsan, ne ilyen ütemben romoljon, sőt, sikerüljön hosszú ideig megőrizni a vitalitásunkat. Sokan sokféleképpen gondolják azt, hogy hogyan lehetne növelni az energiájukat. Ezen az ábrán az energiaitaloknak egy polcát lehet megfigyelni, látjuk azt és tapasztaljuk is a környezetünkben, hogy sokan sajnos energiaitalokkal próbálják meg fenntartani a vitalitásukat. Ők azok az emberek, akik még nem hallottak más lehetőségekről, akik még nem hallottak arról, hogy van például egy stabilizált redoxjelző molekula, ami egy fantasztikus áttörés, egy olyan biokommunikációs termék a mi életünkben, ami segíthet a vitalitásnak a növelésében, és nem okoz mellékhatásokat, nincsenek káros hatásai, és ez ugye nem mondható el sajnos például ezekre az energiaitalokra. Ahhoz, hogy megértsük az energiának a lényegét és a termelődését, ahhoz egy kis utazást kell tennünk a sejt belsejébe. Az egész történetnek a tetthelye a mitokondriumokban zajlik. A mitokondriumokról nagyon sokáig nem tudtak semmit, körülbelül az 1940-es évek környékén már azt lehetett tudni, hogy a mitokondriumok a sejtek energiaforrásai. És sokáig ez volt a fő szerepük, amit tudtak róla, hogy a sejteknek energiát termelő helye az a mitokondrium. Ma a mai tudomány már sokkal, de sokkal több mindent tud a mitokondriumokról. Felfedezték azt, hogy a mitokondriumok nem csak energiát adnak a szervezetünknek, nem csak itt zajlik az energiatermelés, hanem a mitokondriumok nagyon fontos szerepet játszanak a sejtek öregedési funkcióiba, a sejtek osztódási funkcióiba, és még nagyon sok egyéb dologban is.
Nézzük csak meg a mitokondriumokat egy kicsit. Ez a helyszíne az energiatermelésnek. Itt keletkezik az ATP molekula. Az ATP, az adenozin-trifoszfát molekula adja a sejteink számára az energiát. Ez a molekula a kulcsa annak, hogy életben vagyunk. Energia nélkül nem élnénk. Energia nélkül nem tudnánk ülni, nem tudnánk figyelni, a szemünket se tudnánk kinyitni, meg becsukni sem. Tehát nagyon fontos az nekünk, hogy hogyan zajlik az energiatermelődés a sejtekben. Miközben az ATP molekulának a termelődése zajlik a sejtjeinkben, aközben más típusú molekulák is létrejönnek. Ezek a molekulák az úgynevezett redox signaling molekulák. Ezeket a molekulákat régen az energiatermelés melléktermékeként gondoltak rájuk. Úgy tekintettek rájuk, mint egy selejtre, mint valami olyanra, aminek nincs biológiai szerepe. De mint tudjuk, a természetünk és a szervezetünk nagyon jól meg lett kreálva, és igazából amiről most még nem tudjuk, hogy mi szerepe van az egészségünkben, annak az ásványnak, annak az enzimnek, annak a DNS szakasznak, az hamarosan, rövidesen be fog bizonyosodni, hogy egyáltalán nem véletlenül Whartonnak nem sikerült ezt a redox jelző molekulát stabilizálni, addig semmilyen más lehetőség nem volt arra, hogy a redox signaling molekulák számát növeljük a sejtben. Miért kellene, hogy növeljük a redox signaling molekuláknak a számát? Hát azért, mert a kor előre haladtával sajnos, úgy, mint ahogy a vitalitásunk is hanyatlik, a redox jelző molekulák számának a mennyisége is csökken, mégpedig drasztikusan csökken a sejtekben. És mivel, hogy már nagyon sok mindent tudunk arról, hogy miért jó az, hogyha elegendő redox jelző molekula áll a sejteknek a rendelkezésére, ezért látni fogjuk, hogy nagyon jó az, hogyha sikerül kívülről bevinnünk és pótolnunk a már lecsökkenő félben levő redox jelző molekulákat. Volt már szó az előttem szóló előadók beszéltek a felfedezéseknek a fontosságáról, és a gondolatoknak az erejéről, emlékezzetek csak vissza Vanda és Willinek a gondolataira, a gondolatok teremtő erejére. Tulajdonképpen a felfedezések is így kezdődtek. Valaki kigondolt valamit, és aztán megcsinálta, és elkészítette. És így haladt előre a tudomány, és így haladt előre a technika. Ha visszagondolunk a saját életünkre, hogy milyen technikai eszközök vettek körül minket akkor, amikor óvodába jártunk, és milyenek azok, amik most vannak, akkor megdöbbentő a különbség aközött, ami volt, és aközött, ami van. És ugyanez az egészségügyben is zajlik, ez a fajta forradalmi újítás, amiről ma még nem tudjuk elképzelni, hogy megvalósítható, az lehet, hogy holnapra, holnap utára már valósággá válik. És így van ez tulajdonképpen a redox signaling molekulákkal is. A sejtjeink egészségi szempontjából. Azt is sokan tudják már, hogy létezik egy olyan fogalom, hogy szabad gyök. Ez a szabad gyök, ez tulajdonképpen egy rossz fiú. Ezt lehet róla mondani nagy részt. A szabad gyök egy olyan gyök, ami tudja károsítani a sejtjeinket, tudja károsítani a mitokondriumokat, a sejtfalat, roncsolja a sejtjeinket. És azért, hogy ezek a szabad gyökök ne tegyék meg ezt a fajta sejtkárosító hatásukat, na azért vannak, és azért szükségesek az antioxidánsok, hogy mintegy elkapva őket, semlegesítsék a rossz hatásukat. És azt is tudjuk, hogy nagyon sok táplálékkiegészítő van most a piacon, az egészségünknek a piacán, egyre újabb és újabb táplálékkiegészítőkkel szembesülünk nap mint nap, és nehéz is már eligazodni ebbe a dzsungelbe, hogy most akkor melyik lehet jobb, melyiket válasszam. Azt, amiben ennyi milligramm C-vitamin van, vagy azt, amiben több D-vitamin van, vagy melyiket válasszam. És tulajdonképpen a tudománynak a fejlődése elvezetett odáig, hogy még mélyebben megértve a sejtek működését, felfedezték azt, hogy ezek a pici, régebben haszontalan molekuláknak tűnő molekulák mit csinálnak a sejtjeinkben, és azt is felfedezték, hogy az antioxidánsok
és akár az egyéb táplálék kiegészítő molekulák is csak rajtuk keresztül tudnak hatni és működni a szervezetünkben. Tehát van valami, ami ezek felett áll, vagy ezek előtt áll, mondhatjuk bárhogyan, és ezek a redox signaling molekulák. A redox signaling molekuláknak központi szerepe van a sejtek egészségi szempontjából. Minden a sejtek szintjén dől el. Az egészségünk, a betegségünk. Említettem, hogy én patológus voltam, sok-sok szövetet, szervet vizsgáltam mikroszkóp alatt, és azt néztem, hogy ez a sejt ez egészséges-e vagy nem. A sejteknek a mikroszkópos képéből lehet erre következtetni. És hogyha egészséges egy sejt, akkor mindenki örül, mert akkor az a szerv is, amiből azt a sejtet kivették, elmondható az is, hogy az is egészséges. Javítsa valamilyen mechanizmus. És majd látni fogjuk azt, hogy a sejteknek a javításában, a reparációjában is mennyire központi a szerepe a redox jelző molekuláknak. Nem kell nagy dolgokra gondolni, amikor sejtkárosodásra vagy sejtkárosodásról beszélünk. Elegendő egy erőteljesebb edzésmunka, akkor is nagyon sok izomsejt sérül és károsodik. Elegendő, hogyha városban élünk és veszünk egy nagy levegőt, rengeteg olyan anyagot szívunk be a tüdőnkbe, ami nem odavaló, ami nem kellene, hogy ott legyen, és aminek sejtkárosító hatása van. De gondolhatunk a háztartási balesetekre, egy napégésre, és még rengeteg dologra, amivel károsodnak a sejtjeink. A fantasztikus dolog az, ami szervezetünkben, hogy van egyfajta regenerációs, reparációs mechanizmusunk, ami fiatal korban még nagyon jól működik. Ugye mindenki tudja azt, hogy a gyerekeknek mennyi energiájuk van, mennyi vitalitásuk van, hogy hajlanak az izületeik, mennyire rugalmas a bőrük, mennyire nem beszélnek arról, hogy milyen nehéz reggel felkelni, hogy össze kell szedni magukat, mire kikelnek az ágyból. És ahogy megy előre a kor, ahogy öregszünk, ez a dolog változik, és sajnos egyre több olyan problémánk, panaszunk jön elő, amiről még nem mondjuk azt, hogy betegség, de éppen eléggé megkeseríti az életünket az, hogy nem úgy mozognak az izületeink, hogy nem olyan az emésztésünk, hogy csökken a bőrünk rugalmassága. A sejteket sokáig egészségesen tudnánk tartani. Milyen jó lenne, ha a sejteknek az energiaszintje, a vitalitása, a sejteknek a funkciója sokáig fenntartható lenne. Nézzük meg azokat a dolgokat, amik nekünk fontos funkciói a sejteknek ahhoz, hogy egészségesek maradjanak. A sejteknek folyamatosan tájékozódni kell a környezetükről. Fel kell ismerniük a környezetükben zajló folyamatokat. Ebben a felismerésben központi szerepük van a redox jelző molekuláknak. A sejteknek meg kell védeniük magukat ahhoz, hogy túléljenek. Folyamatosan támadásnak vannak kitéve, ezek lehetnek élő mikroorganizmusok, vírusok, baktériumok, de lehetnek szabadgyökök, vagy egyéb sejten belül keletkező, vagy sejteken kívül jövő támadások is. Tehát a védekező funkciók rendkívül fontosak minden sejt életében. A védekező szerepben, a védekező funkcióban is központi jelentőségűek a redox signaling molekulák. Aztán, hogyha ért bennünket egy károsodás, vagy kisebb mértékű ez a károsodás, akkor folyamatosan ki tudjuk javítani ezeket a sejtkárosodásokat. Az is csodálatos és fantasztikus dolog, hogy ezzel nekem nem kell foglalkoznom, hogy ez megtörténjen. Nem kell gondolkodnom arról, hogyha lehorzsoltam a lábamat, és onnan lement a bőr, akkor az vajon begyógyul-e, vagy nem. Ha nagyon akarom, lehet, hogy egy kicsit jobban begyógyul, és gyorsabban begyógyul, de ha egyáltalán nem törődöm vele, és nem foglalkozom vele, akkor is előbb-utóbb, ha jó a vitalitásom, és minden rendben van az immunrendszeremmel, meg fog gyógyulni ez a seb. Tehát a tudat alatti olyan folyamatok milliója zajlik pillanatról pillanatra, amivel nekünk nem kell foglalkoznunk, és mégis az életben maradásunkhoz fantasztikusan fontosak, hogy ezek a funkciók jól működjenek. És nagyon sokszor előfordul az, hogy a sejtkárosodás olyan mértékű volt, hogy elpusztult az a sejt, akkor helyettesíteni kell egy új és egészséges sejttel. És ebben a sejtek helyettesítésében az, hogy egy egészséges sejt pótoljon egy károsodott sejtet, egy ugyanolyan funkciójú sejt pótolja
azt a sejtet, ami elpusztult, ebben is kulcsfontosságúak a redox jelző molekulák. A redox signaling tudomány egy rendkívül dinamikusan fejlődő tudomány ma jelenleg a világban. Ahogy Vanda is mondta, a következő 30 év, Vanda és Vili mondták, a következő 30 év a redox signaling molekulákról is fog szólni. Ez így lesz, ebben én abszolút hiszek, és azért lesz ez így, mert már most is rendkívül dinamikusan fejlődik ezeknek a redox signaling molekuláknak a sejteken belüli, a sejtek közötti funkciójában betöltött szerepnek a megismerése. Manapság már alig-alig mondható el olyan betegség, valami olyan folyamat, ami a betegséggel összefügg, ahol ne fedeznék fel azt, hogy na itt is van szerepe a redox signaling molekuláknak, na itt is valami fontos dolog van, amiben kulcs szerepe lehet a redox jelző molekuláknak. Nézzük csak, hogy mit kell tudnunk ezekről a kicsi molekulákról, azon kívül, hogy a mitokondriumokban termelődnek. Nagyjából 2 csoportra oszthatóak, minden csoportban több képviselő van, vannak az úgynevezett reduktív molekulák, RS rövidítéssel, és vannak a reaktív oxigén származékok, ROS-oknak is szokták rövidíteni őket, vagy ROS-nek is rövidíthetjük őket. 2 csoportba, 2 fontos csoportba különíthetők ők el. Az egyik a kék színnel jelölt reduktív molekulák, ők nagyon döntő és kulcs szerepet játszanak az antioxidációs rendszer aktivizálásában. Nagyon fontos kiemelni azt, hogy antioxidációs molekulák nem csak sejten kívülről jutnak be a szervezetünkben, hanem egy rendkívül jól működő, és erről sokan keveset tudnak, mert a hétköznapi gondolkodásunkban még nem épült be, a sejteken belül is van egy antioxidáns rendszer, és mind a sejten kívüli, mind a sejten belüli antioxidációs rendszert az RS molekulák aktivizálják. Tehát nélkülük tulajdonképpen az antioxidánsok nem tudnának működni, hiába eszem én 15 000 mg C-vitamint, hogyha nincs aktivizálva, és ehhez az aktivizáláshoz kell az RS molekuláknak a szignálja, a jele, az aktivizációs jele, hogy ő aktívan tudjon dolgozni. A másik csapat az ROS-ek, ők pedig a sejtek egymás közötti kommunikációjában betöltött szerepről gondoskodnak, a sejtek védekező szerepéről gondoskodnak, segítik a sejtek és az immunrendszer közötti kommunikációt, elősegítik azt, hogy a sejtek a lehető leggyorsabban tudják értesíteni az immunrendszert arról, hogy itt valami probléma van, és az immunrendszer sejtjei a lehető leghamarabb odaérjenek arra az adott területre. Tehát segítenek a célpontot, azt a helyszínt a lehető leggyorsabban felismerni az immunrendszer számára, ahol segítségre szorul a szervezet. Délután hallani fogjuk dr. Gary L. Samuelson, azt a fantasztikus tudóst, aki atomfizikus és orvosi fizikus, és egy könyvet is írt arról, hogy a redox jelzők újra gondolása, a redox jelzők tudománya, egy könyvet írt arról, hogy mik azok a területek, amiket már ő is megismert, ahol szerepe van a redox jelző molekuláknak. Az igazán fantasztikus dolog a redox jelzőkkel kapcsolatban a stabilizálás. Ez azért érdekes és fontos dolog, talán úgy lehetne a leggyorsabban megérteni ezt, hogy miért kell stabilizálni ezeket a molekulákat, miért akkora dolog ezt stabilizálni, hogyha belegondolunk abba, hogy ezek körülbelül a szervezetünkben mennyi ideig élnek és működnek. Hogyha most abba gondolunk bele, hogy körülményektől is függ ez, az oxigénellátástól, meg még egyéb dolgoktól is, de úgy nagyjából átlagban 10⁻⁶-on, 10⁻⁹-en szekundumig, ennyi másodpercig, egy nanoszekundumig, vagy egy milliómod szekundumig él egy redox jelző molekula, ez alatt teszi a dolgát, ezt kellene stabilizálni. Volt, nincs. Hogy lehet stabilizálni? 10⁻⁹-en szekundum időm van arra, hogy stabilizálja, mert különben eltűnik, lebomlik, elmegy, megcsinálta a dolgát és meghal, átalakul valami mássá.
Érezzük ezt a nagyon rövid időt? Ennyi idő alatt mit tudnánk csinálni mi a saját életünkben? 10⁻⁹ szekundum alatt, 10⁻⁶ alatt, nem sok mindent. Ugye, nagyon kevés ez az idő, tehát ezt kellett stabilizálni. Sikerült stabilizálni és palackba zárni. A csoda, ez az egyik csoda. A másik csoda az, hogy a pirosak meg a kékek, ezek eredendően egymás ellen dolgoznak, tehát a reduktív molekulák meg az oxidatív molekulák egymást folyamatosan semlegesíteni akarják, mert a szervezet egyensúlyra törekszik, semlegesíteni akarják. És dr. Gary Samuelsonnak és csapatának sikerült megoldani azt, hogy stabilizálta ezeket a molekulákat, és azt is sikerült megoldani, hogy egy palackba zárva ott vannak benne a kékek meg a pirosak, úgy, hogy nem keverednek egymással, és mégis, ha valaki megissza őket, akkor ebből a nem keveredő kékből meg pirosból mégis kijön valami rózsaszín. A rózsaszín az, ahogy érezzük magunkat, ahogy látjuk a világot, ahogy megnyugszik a lelkünk, ahogy felfrissül a szervezetünk, ahogy több energiát kapunk. Ezt fogjuk érezni, hogyha megisszuk a redox signaling molekulákat. Mondtam, hogy nincs mellékhatása, mondtam, hogy nincs toxicitása, ezért bátran adható bárkinek, semmilyen mellékhatással nem rendelkezik. Őshonos molekula, a szervezetünkben ugyanilyen molekulákat termel a mitokondrium. A szervezeten kívül, a sejten kívül, ahogy Thorsten elmondta, hogy a mormonok ott ültek és merték a sósvizet a palackba és bepalackozták, ehhez képest máshogy készül ugye az ASEA, úgy készül, hogy laboratóriumi körülmények között vizet, ez egy ultratiszta víz, sóval elegyítenek, majd elektrolizálják, és egy 3 napos procedúra során elkészül a stabil redoxjelző molekula. Mit kell tudni azon kívül, amit Steve is elmondott róla a sportolókkal kapcsolatban? Érdemes tudni róla azt, hogy tudományosan igazolt és bizonyított, hogy a redox signaling jelzők segítségével 5-szörösére tudjuk növelni az antioxidánsok aktivizálását, mégpedig a sejten belüli antioxidánsok aktivizálását, a glutátion reduktáz enzim és a szuperoxid diszmutáz enzimnek az aktivitását. Említettem, hogy a sejten belüli védekező rendszer nagyon fontos. Azért érdekes a sejten belüli védekező rendszer, mert jóval hatékonyabb, mint a sejten kívüli. Tehát a sejten belüli antioxidáns rendszer milliószorosan hatékonyabb. Én 3 testőrnek szoktam hívni ezt a 3 fő enzimet, aminek működése elengedhetetlenül fontos. Az egyik tehát ez a szuperoxid diszmutáz, a másik a glutátion vagy glutátion reduktáz, és a kataláz enzim. A glutationnak hihetetlenül sok szerepe van a szervezetünkben, gyorsítja a sebgyógyulást, elősegíti egyéb vitaminok működését, növeli az energiaszint termelést, az ATP termelést, és növeli az immunrendszer szabályozását. Néhány ábra csak arról, hogy mennyivel hatékonyabb lenne, hogyha a sejten belüli antioxidánst használnánk a sejten kívüli antioxidánsok helyett. A sejten belüli antioxidánsok milliószorta hatékonyabbak a sejten kívülieknél. Ezért, ha nekünk van valamilyen termék a kezünkben, ami a sejten belüli antioxidáns szisztémát növelni tudja, ez fantasztikus lehetőség arra, hogy egy elképesztően hatékony dologgal tudjuk segíteni a szervezetünket. Steve beszélt a sportolókról, említette a százalékokat, hogy csökken, hogy nő, mennyivel változik. Én azt gondolom, hogy mindnyájan sportolók vagyunk, aki már ide el tudott jönni, és el tudta hozni ide magát a kongresszusi központban, az tud mozogni. A mozgáshoz energia kell, ahhoz is energia kell, hogy felmenjünk a 3. emeletre, ahhoz is energia kell, hogy egy előttünk majdnem ajtaját becsukó buszt vagy villamost utolérjünk, és hogyha ezekben a dolgokban érzünk változást, ahhoz képest, ami volt, meg ahhoz képest, ahogy most van, amióta isszuk az ASEA-t, akkor szintén tapasztalhatjuk az energiaszintnek a növekedését, annélkül, hogy tisztában lennénk a VO2 maxnak a tudományos hátterével. Ki az, aki használhatja az ASEA-t, hogy Kulin doktor úr szavaival éljek, aki
már le tudja nyelni, az ihatja, és aki még le tudja nyelni, az is ihatja az aszeát, vagy egy olyan mondattal hadd éljek, amit amikor kerestem a tudományos anyagokat az aszeához, hogy készültem az előadásra, találtam egy olyat, hogy az aszeát ihatják az emberek közül a legegészségesebbek, tehát az aktív sportolók, élsportolók, olimpikonok is, tehát a legegészségesebb emberek, ihatják a legbetegebb emberek is, természetesen, hiszen nekik abszolút szükségük van a segítségre, és mindenki ihatja, aki a kettő közé esik. Az aszeával rengeteg tapasztalat van, számos tapasztalat van. A legfontosabb az a saját tapasztalat, hogy Thorsten szavaival éljek, amit ő saját magán tapasztalt meg, amit az édesanyjának az egészségi állapotával tapasztalt meg. Mindnyájan, akik itt vagyunk a színpadon, akik előttem szóltak, és én magam is, rendszeresen fogyasztjuk az aszeát, naponta érezzük a hatását, különböző egészségügyi problémákkal kapcsolatban, ezért sem jó az, hogyha kikiáltjuk, hogy erre meg arra jó az ASEA. Az ASEA egy sejtszintű biokommunikációs termék, ami nagyon-nagyon sok előnyt és segítséget jelenthet nekünk. Egy fantasztikus előnyt, egy nagyon nagy lehetőséget tud biztosítani nekünk arra, hogy megelőzzük a betegségeket, hogy prevenciót végezzünk, és a prevenció mindig jobb, mint a kezelés. A prevenció mindig olcsóbb, mint valaminek a kezelése. A prevenció tulajdonképpen kulcsa egy hosszú távú egészséges életnek, és fiatalon levő egészséges életnek. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet, és átadnám Pulindó